KFC szponzorát. Szarotta amúgy a kaja. Na ezt figyeljétek, bátya. Mindent beleraktam, az eddigi élményeim, mindent. Szóljon a repzene bátya, csak én figyelem a pornépet. Nem láttam sok olyan vagányt, aki később ugyanúgy góré lett. Csak egy pár zenepláz, meg egy adok szemét, amit ott hagyok, és talszom, pléznek, de írok, sztár akarok lenni. Ne is szóljon a szám, hogyha nem szól szépet. Berogom az ajtót, jön velem az a megalokó. Ideges vagyok, ha passzavakú, beborulok, töröljétek le a fotót. És tudom, hogy fasz vagyok néha, miket beválom már ez a gyerek. Kérdezik, mikor jön meg az eszed, de lehet, hogy sohasem fog megjönni. Ott egy gazdi, hopp, ezt kap ki. Veled itt jókat lökni. Párspon azóta az éveket tölti, de megvárlak kintiteket, de felveszem a vintage-emet. Nézik, hogy itt van a kinti gyerek, a pogányot után kaja kini szeret, és ez így van ennyire, ez így hiteles. Nem volt mindig minden meg, nem egyszerre nekik éheztem, frikéz meg telepi életben. Nem volt még arany az éremben, nem volt még falat az életben, amiért nem dolgoztam meg. Az van, amit akartam, te fasz, kilókat kellene, boldogszak lenn.